Sziasztok, én Csenge vagyok, és elérkeztünk a 4. évadnak a 7. részéhez. Ma a 7. részről fogunk beszélgetni, ezt kielemezni, elmondani róla a véleményünket, és azért mondom többes számban, mert most megint szerettem volna vendéget, vagy vendégeket hívni ez esetben ehhez a videóhoz, ugyanis a 7. rész az fenomenális volt, hát szavakkal nehéz leírni, és nagyon sok mély mondani valója van, amiket így muszáj többen átbeszélni, másoknak a véleményét is meghallgatni, és még mindig él az, hogy a második rész a kedvencem, de ez talán még jobban felülmúlt ebbe a 4. évadban. Úgyhogy most jelenleg 2 kedvenc részem van, de ahogy mondtam már, mindegyik másért különleges, mindegyik epizód. Viszont most akkor a 7. részről fogunk beszélgetni, ez esetben nem egy személyt hívtam, hanem 2, illetve ők egy házas pár, egy nagyon kedves házas pár, akiket szintén a Chosen oldalam által ismertem meg, és nekik nagyon mély és nagyon különleges látásuk van erről az epizódról. Gondoltam, hogy ehhez az epizódhoz ők tökéletes választások lesznek. Most is Zoomon keresztül vettük fel a beszélgetést, Zoomon beszélgettünk, és ezt fogjátok látni a következő percekben. Remélem, hogy tetszeni fog nektek. Sziasztok, köszöntök mindenkit, és itt van velem most már majdnem személyesen Péter és kedves felesége Júlia. Köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. És... Hello, Sziasztok, szia Csenge. És akkor a mai videóban a 7. részről fogunk beszélgetni, viszont mielőtt még belevágnék, azért azt a kérdést nektek is feltenném, mint minden interjú alanyomnak, ugyanis nagyon érdekel, hogy ki hogyan talált rá Chosenre, és hogy mesélnétek erről, hogy ti hogyan találtatok rá, és mi volt az első benyomásatok róla. Én kezdeném, mert tőlem jött végül is az első info, vagy az első benyomás. Egy vállalkozói hírlevélre fel vagyok iratkozva, és ennek a hírlevélnek az írója, ő alapból teológiát végzett, és még 2022-ben kiküldött egy olyan hírlevelet, hogy egy különleges, nem éppen szokványos hírlevél, amivel karácsonyi ajándékként meg akar lepni minket, és akkor az volt végül is a Chosennek egy ilyen beharangozó kis levele. Hát most, hogy akkor éppen hol tartottunk, az jó kérdés, azt most már így nem tudom. És egy darabig így jó, a bogarat elültette a fülembe, de nem tudtam, hogy kell nekünk, nem kell nekünk, mikor fogjuk megnézni, és szerintem lehet, hogy akár 1-2 hónap is eltelt, mire egyszerű, na, nézzünk meg egyáltalán csak egy trélerét, miről szól, hogy van, és akkor elkezdtük nézni. Ott már akkor bekapcsolódtál ugye te is, mert szinte kivétel nélkül együtt néztük az eddigi epizódokat. Igen, tehát ugye voltak olyan epizódok, amit külön néztünk meg, talán 2 vagy 3 ilyen epizód volt, de az esetek nagy részében mindig az volt, hogy akkor ezután is így megbeszéltük, hogy kinek mi volt a benyomása, mi volt a gondolata. Ugye akkor az még egy nehezítő tényező volt, hogy az első 2 évad talán ugye az angol hanggal volt, de csak magyar felirattal, és a 3. évad ott viszont nem is volt magyar felirat, ha jól emlékszem, ugye ott angol felirattal próbáltuk helyek közel megérteni. A 3. így leállt az ilyen fordítói csapatok munkája, úgyhogy akkor azért maradt el, de most már behozták, úgyhogy... Elég extrán. Tehát ez szerintem óriási kapukat kinyit. Az, hogy nem csak felirattal, hanem most már profi szinkronnal meghallgatható egyre több nyelven. Át is térhetünk rá. 7. részre volt benne öröm, bánat, harag, sírás, nevetés, és ha most így elkezdjük az elejétől kezdve, ugye láthatjuk, hogy jön szekéren valaki, le van fedve, nem is láthatod, hogy ki az, és amikor megérkezik oda a barlangba, akkor derül ki, hogy ez az idős Máté, aki találkozik Máriával, és az ő beszélgetésüket láthatjuk, és hogy neked
volt már valamilyen sejtésed, hogy itt miről is lesz szó, vagy így mit gondoltál önmagába erről az úgynevezett intróról? Hát ugye nagyon sok esetben a Dallas, ugye a rendező használ egy ilyen vagy keretes szerkezetet, vagy pedig egy előre vagy visszatekintést. Láttunk már ugye mindegyikre példát. Az itt most egyértelmű volt, hogy egy előretekintést látunk, mert minden, tehát Mária is, meg Máté is egy öreg szakállas, ráncos képet kapott, és az egy jó kérdés volt, hogy mit is fog hordozni ez a rövid jelenet, és végül látjuk, hogy egy teljes keretes szerkezetet adott, mert amit ugye ott beszélgettek, először elkezdve Máténak a kéziratai kapcsán, hogy elhozta, nem küldte senkivel, mert ugye egyrészt akkora munka van benne, akkora kincsként tekint rá, hogy azt mondta, hogy még futárnak se adná oda, viszont ugye Máriának odaadja, és azt mondja, hogy átolvasásra megköszöni, hogyha ha kölcsön veszi, vagy tehát hogyha átolvassa és segít neki. És akkor ugye ott elindul egy nagyon jó párbeszéd, hogy Máriának is vannak feljegyzései, levelei. Most ha jól tudom, ugye ez bibliai szinten ez nem jelenik meg, tehát ez itt egyfajta fikció a sorozatban. Viszont egy zseniális tartalmat adtak neki, tehát hogy ott a Máriának a gondolatai itt szinte az utolsó napokról, ugye ez a felolvasásnak a jelenete, az majd csak ugye az epizódnak a végén a záró snittek lesznek, tehát gyönyörűek tényleg ott a sötétség és a világosság játéka, az édes és a keserű ízeket használja az életbeli pillanatoknak a jellemzésére, és hogy ugye ez mennyire keveredik, és sok esetben már nem is szétválasztható, mert kéz a kézbe jár. Én ebbe az epizódban egyébként már így rögtön kiindulva az intrótól 3 főszereplőre lettem figyelmes, hogy itt 3 személyről, vagy 3 személyen lesz a hangsúly. Egyik ugye Lázár természetesen. A másik érdekes, őt már említették a Máté és Mária beszélgetésük során is, Kis Jakabot, és nekem ebbe például tetszett az, hogy itt is már egy utalás szerepelt arra, hogy ugye János apostol kivételével mindegyik apostolt kivégezték, vagy mártírhalált halt, és Kis Jakabnak is előrevetítették így a történetét, viszont 3 szereplő és 3 különböző személyiséget ismerhetünk meg. Szerintem Kis Jakab képviselte azt, akinek ugyan ott van a betegsége, de mégis van hite arra, hogy van Istennek terve vele. Ott van Tamás, aki nem érti, hogy Jézus őt miért nem hozta ki a nehéz helyzetből, és ő bemutatja azt a karaktert, aki kételkedik egy kicsit aztán Istenbe, hogy vele miért nem. És aztán ott van Lázár, akivel csoda történik, és a rokonai, a körülötte levők is örülnek vele együtt. És amit így kiemelnék, meg te is kiemelted, amikor beszélgettünk róla, így a Mária és Kis Jakab beszélgetését. Itt az alvás és a halál, hogy erről mi a véleményed? Ja, ott egyrészt mind a kettőjüknek a múltját fölelevenítik, hogy ki honnét jön, mit élt át, mekkora sötétségből jött például ugye Mária, vagy Kis Jakab, hogy ő már mióta beteg, és ezzel éli a mindennapjait, és hogy egyfajta ilyen mérlegre tevés van, hogy kinek nagyobb a szenvedése, vagy a múltbéli szenvedése, ki az, aki ebből jobban ki tudott jönni, vagy jobban ki fog majd jönni, ha a jövőbe előre tekintünk. És ugye itt a 13. Zsoltárt, Dávid énekét
hozza föl kis Jakab, és az is szinte mondatról mondatra van megjelenítve, és kivesézik annak a tartalmát, hogy mennyire érdemes hinni, bízni, és ugye előhozzák az élet és a halálnak, és az alvásnak a kérdését. Igen, tehát hogy ez is egy jó kérdés, hogy meghalunk, az csak egy állapot, vagy egy átmenet, vagy hogy ezt hogy is lehet jól kezelni. Tehát jó, vannak azért nyitott kérdések, amiket szerintem a sorozat tartogat, amin utána így még lehet ötletelgetni, vagy lamentálgatni. A néző fantáziájára bízzák. És akkor ott volt Tamásnak és Jánosnak is a beszélgetése, aztán azt hiszem, hogy a Lázár feltámasztásánál a János evangéliumának 11. fejezetében ez a rész is szerepel, amit láthatunk itt Tamás és János között, hogy Tamás említi Jánosnak, hogyha majd elmegyünk és meghalunk vele együtt. És itt az is érdekes, hogy előtte még Mária említi, hogy vagy tartunk sívát, vagy nem. Mert itt gyászolták ugye 7 napig Lázárt gyászolták, és ennek a 7 napja volt, és ennek is érdekes ez a kérdéskörül, hogy lesz síva, vagy nem. De ahogy Tamás mondja ezt, hogy majd meghalunk vele együtt, ez is érdekes, hogy itt is már egy kérdés felvetődik, hogy vajon mit is érthetett ez alatt, és János a Mózes 5. könyvéből idéz, és így próbálja őt bátorítani. Ebből esetleg van valami, ami úgy megfogott? Hát, hogy ott a Tamásban biztos az, hogy millió kérdés jön elő, mi fog történni, mi az, ami egyáltalán neki tényleges enyhülést okozna. Biztos, hogy az is már akár fölmerül, hogy lehet, hogy egyszerűbb lenne, hogyha ő is meghalna, és akkor a túlvilágon találkoznának majd Rémával együtt, vagy együtt tudnának lenni. Biztos lehet, hogy ez is, amit mondtál, tehát, hogy ez is utalhatott arra, hogy vele együtt halunk meg. Vagy a másik, ami erre, vagy ami ennek a háttere lehet, hogy ugye itt most már egyre jobban gyorsulnak az események, egyre többen tudják, hogy ki Jézus, és egyre többen elkezdik ugye ellenezni azt az egész mozgalmat, amit ő elindított. Ugye ezt látjuk a 6. részben is a kődobálásnál, hogy ahogy egyre jobban megy a híre, illetve ugye itt már tudjuk azt is, és gyakorlatilag már ugye a tanítványok is tudják, hogy Jézus halálára megy ki az egész, és azt próbálják elérni, és akkor itt lehet a Tamás részéről egy ilyen halálba futunk, és hogy vele együtt fogunk mi is meghalni, akár lehet egy ilyen nézőpontja is a dolognak. Igen. És tényleg nekem nagyon érdekes volt látni, így vizuálisan is, hogy azért meg lehet érteni Tamást is, hogy így nem értette ő sem, hogy mi van, és Nathanael az egyik, aki így annyira sokszor kifejezi, hogy most mi van, meg most nem értik, mert egyszer azt mondja Jézus, hogy meghalt Lázár, aztán azt mondja, hogy csak alszik, aztán azt mondja, hogy elmegyek, felébresztem, majd András is erre utal, hogy majd elkezd sírni, de amúgy meg babokat gyógyít, meg sántákat, és betegeket, és előtte, mikor Jézus sírt, és megérkezik Márta, illetve megérkeznek Mártáikhoz, és oda megy Márta sírva, majd Mária. Ez is le van írva ugye a János 11-ben, ahogy így ezt láthattuk. Annyira megrendítő volt látni, szóval én nem bírtam könnyezés nélkül, de hogy hozzátok, hogy szólt ez a jelenet, vagy ti mit éltetek át így? Itt ezen a sírási jeleneten mi is amúgy viszonylag hosszasan beszélgettünk, hogy ugye sok megoldása lehet, hogy itt miért
fakadt sírásra, hogy azért, mert látja az édesanyját, illetve Mártáékat sírni, és hogy egy ilyen állapotban van, és hogy ez neki mennyire nehéz, akár az, hogy részint ő a hibás, hogy nem hamarabb jött, mikor ugye kapott levelet, és hogy kérték, hogy minél hamarabb jöjjön, hogy még életébe próbáljon segíteni, és hogy itt úgymond rajta múlott Lázárnak a halála, de ugye bejön az is, hogy tudja azt, hogy közeleg neki is a vég, és hogy egyre jobban föl fognak gyorsulni az események. Mi talán erre tippelünk, hogy ez volt a fő kiváltók, hogy neki is szinte napok vagy hetek vannak már csak vissza, és ugyanígy a körülötte lévők őt fogják gyászolni hamarosan. Ugye itt a sírás előtt ott körbe is néz a tanítványokra is, az édesanyjára is, meg Mártáékra is. De ugye benne van az is, hogy ez az egészhez mit fog még magával hozni, hogy fog tovább menni úgymond az ő munkássága, ha ő már nem lesz itt. Tehát sok nézőpontja van ennek is, de tehát mindenképp egy nagyon megrázó jelenet sor volt, és mégis felemelő az, hogy a Mártának, illetve a testvérének, Máriának, hogy nekik is, tehát hogy mekkora hitük van, hogy igaz, hogy számon kérik Jézust, hogy miért nem jött hamarabb, meg miért nem segített, de tudják azt, hogy ha valaki, akkor csak ő fog tudni a jelen helyzeten segíteni, és ugye először csak megnyugvást kérnek, és akkor utána mondja ugye Jézus, hogy a feltámadás az ő kezében van, és ugye először nem is érti Márta, hogy igen, hát majd a feltámadás, majd egyszer, amikor oda eljut a világ, de hogy nem, hanem hogy ez hamarabb meg fog történni. És ugye ott mondja, hogy értem, de még nem fogom föl, hogy mi is van, de hiszek benne. És hogy ez is tehát annyira szép jelenet volt. És ugye utána még ott az érdekes rész volt, hogy a tanítványok meg ott nem teljesen értették, hogy akkor most itt mi is fog történni, meg most ezt így értenünk kéne, hogy most itt mit mondott Jézus, és akkor Jézus csak így hányszor. Az is egy fájdalom neki, hogy így nem érti. Óriási fájdalom. Biztos, hogy tehát óriási fájdalom lehet, hogy sokszor elmondtam, sokféleképpen, és még mindig nem megy át, hogy mit is szeretnék mondani, meg hogy mi is fog történni hamarosan. De ennek annyira szép volt így a párhuzama azzal kapcsolatban, amit Kis Jakab és Mária beszélt a 13. Zsoltár kapcsán, meg amit Jézus is állított nekik, hogy elmegyek és felébreztem, de amúgy csak alszik, de amúgy meghalt, és úgy valahogy lehet érteni, hogy mit is akar ez jelenteni, hogy olyan szempontból aludt, hogy az Úrral volt, tehát, hogy nem halt meg, mert az lett az ő jövőjének a sorsa, hogy fel fog támadni, de egyébként is fel fog majd támadni, azt tekintve, amit Márta mondott, de én amúgy olyan jót nevettem Nathaniel meg Andrásnak a reakcióin, hogy amúgy tök ilyen vegyes reakciók vannak, mert ott van valahol, tehát érdekes, hogy Péter, ahogy átnevezték Péterré Simon, ő lett ez a nyugodt, aki már nyugtatja őket, és előtte ő idegeskedett a dolgokon. Aztán ott van Tamás, aki már kezdi sejteni, hogy mi fog történni, és emiatt harag van a szívében. Ott van az is, hogy nem értik, mi van, de ott van például valahol az öröm is, hogy tudják, hogy jól fognak ebből kijönni, mert Jézus csodát tesz. És egyszerre volt gyönyörű ez a rész, de egyszerre megrendítő is számomra. Ahogy mentek le, ahogy Márta még nem értett, hogy mi van, és mondja Jézusnak, hogy de hát már szaga van, hát miért vegyük el a követ onnan? És ahogy alatta meg megy ez a drámai zene, fú, és aztán ahogy kijön, és így. És ugye főleg az, hogy gyolcsba tekerve, szinte mumiaként, mert hogy annó ugye az volt a hagyomány, hogy így fektették a sírba, és hogy úgy jön elő, utána ott, ahogy
fejtik róla a rétegeket. Igen. És főleg ugye az, hogy ennél a jelenetnél ugye már papok is ott vannak, és szemtanúi az egésznek, és hogy kibe hogy csapódik le, hogy most ez valami óriási nagy csoda, vagy még mindig csak egy szemfényvesztés, egy varázslás, vagy egy olyan dolog, ami megtörtént, de nem szabad kitudódnia. Mert hogy akkor ugye a római konfliktust hozza magával, hogy akkor mi is történhet, és hogy akkor tehát, hogy a papok még mindig a másik oldalon állnak. Ott van egy szadduceus is, aki már onnan rögtön rohan, ezt bejelenteni, hisz a szadduceusok nem hittek a feltámadásba. Ez amúgy így tök vicces. Igen. Ugye ott, ami egy nagyon nagy nyitott kérdés a 7. epizódban, itt a feltámadásnál, hogy ugye volt egy csukjás valaki, igen, akiről nem derült ki, most valószínűleg a 8. epizódban ki fog majd derülni, hogy ő ki volt, kíváncsi leszek rá. És ekkor kell életre, egyébként Jézusnak az a kijelentése is, amit mond Mártának előtt, hogy én vagyok a feltámadás és az élet, és aki hisz én bennem, ha meghal is él. Szóval így már annyira szépen fel lett építve, kezdve a 13. Zsoltártól, aztán ahogy a tanítványok átélik ezt, meg a Jézus kijelentései, majd ez, hogy ő, ezt mondja, hogy ő a feltámadás és az élet így, és feltámad Lázár, annyira szép. Nekem ezek így lejöttek ebből az epizódból. Hát ugye ott a végén még az is egy gyönyörű jelenet volt, ahogy Mária ugye ott áll a sírnál, ő maradt ott utoljára, és hogy még úgy bepillant, előrevetítve, hogy ez nem az utolsó ilyen pillanat, amikor ő sírba fog bepillantani. Hát az is ott gyönyörű. És ugye utána az ő levele, ahogy befejezi ugye az egész epizódot, a világosság és a sötétségnek párhuzamával, az is ugye a sötétség, ha úgy nézzük, akkor az akár mehet egy sírba, a teljes sötétség. A másik oldalon ugye a világosság, amit még ő is ugye úgy fogalmaz, hogy még igazándiból ők se tudják felfogni, hogy mi is és mekkora jelentőségű dolog lesz. Igen, tehát itt ők is valószínűleg az összes tanítvány tehát érzi valamennyire, de még nem tudja, hogy itt mekkora jelenetek fognak még lezajlani, és hogy ő nekik milyen szerepük lesz, mekkora megaláztatást, fájdalmat kell akár nekik is ugye elszenvedni, nem csak Jézusnak. És ja, tehát ezek is azért ugye az ő gondolataik, érdekes így belegondolni, hogy mit élhettek át. Térjünk rá még egy kicsit Lázár és Jézus beszélgetése, aztán még Tamásra visszatérünk. Szerintem nagyon ilyen erős jelenet volt az ő beszélgetésük is. Van olyan, amit így kiemelnél belőle, vagy neked mit adott az a jelenet? Ott szerintem a tetőpontja volt az egész beszélgetésüknek az, hogy amikor ő az emberi és az isteni voltát megmutatja, hogy ő is emberként ugyanúgy fél, ugyanúgy fáj neki, hogy mik fognak történni, fáj az, hogy a tanítványai még mindig nem látják, még mindig nem értik, hogy miről mesél, mit próbál nekik átadni, és a másik oldalon meg az Isten fiaként, hogy előre látja, tudja az, hogy ennek helye van a világtörténelemben, és hogy ennek meg kell történnie, és hogy ő az az ember, akivel ez meg fog történni, de mégis emberként meg a másik oldala ott van. És ugye Lázár emberként, ugye ő is azt mondja, hogy fél, mert hogy nem akarja szenvedni látni Jézust. Tehát, hogy az is ott egy érdekes momentum. Igen, és ugye ott
Ézsaiás profétának az 53. Az fejezetéből nagyon tetszett. utalgatnak, ugye ott a fájdalmak férfia, és ezután később még egyszer vissza fog köszönni, ugye Márta levelébe is, pont amikor a Tamás éjszakáját mutatják be. Igen, tehát ott az is, és nekem például tök érdekes az, hogy egy-egy epizódot mikor megnézek, hogy utána keresgetni, hogy ez hogy is van megírva a Bibliában, hány helyen, akár ugyanaz a történet, ugye 2-3 helyen is van, hogy előjön. Tehát ott az is egy ilyen érdekesség még pluszba, hogy igen, ez szó szerint le van írva, és szó szerint lett idézve, van, ami kicsit át van költve, van, ami meg ugye egy teljesen fikció, mert hogy végülis a sorozat nem teljes mértékben a Bibliára hagyatkozik, hanem hagy azért nyitott szálakat, mint például Rémának a története, ugye az is egy fikció. És ezután, ahogy befejezik a beszélgetésüket, láthatjuk Tamásnak a düh kitörését, és haragjában, mérgében össze is tör egy cserépedényt, ami szerintem nagyon jól meg lett oldva, hisz az új szövetségben a cserépedény az az embernek a jelképe, és itt így olyan jó, hogy ezt így beletették, hogy a cserépedény, mint Tamás, aki összetört lelkileg, és akit Jézus próbál összerakni. Érdekes volt számomra itt az is, hogy itt Júdás az, aki úgy nem érti a lényeget, tehát neki adott egyfajta önbizalmat, meg örömet az, hogy a messiás egy ilyen nagy csodát megtett, viszont Tamásnak az érzéseit figyelmen kívül hagyta, ráadásul még ő mondta, hogy lehet ő nem is Jézus tanítványai vagy bárányai, juhai között van, és amúgy meg majd ő lesz, aki elárulja. Igen, és ott szerintem ez, hogy Tamás Jézusnak a juha-e vagy sem, ez a kérdés ez szinte magára is ugyanúgy feltehető, mert hogy benne is itt az elmúlt néhány epizódban meg annyi kételj van, jó pár olyan jelenet volt, amikor láttuk azt, hogy vagy hitetlen, vagy nem úgy áll hozzá a dolgokhoz, és hogy van egyfajta tévegése neki is ugyanúgy, de mégis a másikra teszi föl a kérdést, hogy ő biztos, hogy Jézusnak a báránya. És ugye ezután ott a tanítványok között azért egy elég éles párbeszéd sorozatot indított el, hogy vonja vissza, hogy gondolhatja ezt, nem úgy gondolta. Igen, erős jelenetek nagyon. De közben meg kis Jakab meg rosszul lesz, és nála meg láthatjuk azt, hogy a fájdalmai ellenére is hogy bízik, próbálja magáról a hangsúlyt levenni, viszont ahogy Taddeus és Mária Magdaléna próbálnak neki segíteni, ott ők ketten hiába, hogy örülhetnének, mégse tudnak, és szerintem itt már volt bennük is egyfajta érzés, hogy Jézussal mi lesz. Nem? Vagy neked ez így hogy jött át? Igen. Tehát, hogy ott nem is tudom, hogy pontosan hogy fogalmaznak, de hogy bennük is egy keserűség, vagy egy félelem van, és hogy rosszat éreznek. Hát igen. Ott például a kis Jakabnak nekem nagyon tetszett ez a keretes szerkezete is, hogy hogy itt már vannak fájdalmai, de mint kiderült ugye az epizódnak az elején, hogy csak 30-40 évvel később fog majd csak meghalni, amikor Máté viszi a halál hírét, és hogy valószínűleg addig ugyanígy ez a szenvedése, ez még fönn fog maradni, vele együtt meg egy óriási nagy hite. Igen. És ezután vissza is érünk az epizódnak az elejére, hogy folytatódik, ekkor indul el Máriának a levele, ami az első felébe, vagy intróba félbe szakadt, és itt a végén már, mint ahogy említetted is, egy keretes szerkezetként ez ilyen lezáró. De a gondolataiban annyi minden van, már többször említettük, többször idéztünk belőle, de gyönyörű volt számomra az, és így már cserépedényt is megértve, hogy először nem értettem, hogy Jézus ott mit rak össze, de aztán mint egy összetört emberi lelket próbál összerakni egy és újra
egyé tenni, így ebbe ez a gondolat is benne van, és erről akartál pár gondolatot te is megosztani, Igen, magáról igen. a levélről, a mondani valóról. Máriának a levele gyönyörűen van fölépítve az egész, nagyon sok színe van az egésznek, és a képi részek gyönyörűen mögé lettek téve, ahogy a sötétségről és a világosságról beszél, és folyamatosan fújják el ugye gyertyákat, és a jelenet végére már teljes sötétség lesz, ugye Lázárnak a sírján mutatva. És mutatja ugye az egyik-másik tanítványt, kiben milyen gondolatok vannak. Most itt akár Tamás, ahogy nézi az ajándék napórát, ahogy mutatják ugye a papokat, és ahogy a cserépedény próbálja Jézus összerakni, ami ugye akár Tamásra is vonatkozhat, akár Jézusnak a lelki világára vonatkozhat, akár arra, hogy a tanítványokból hogy tud egy összetartó magot összerakni, akár úgy, hogy a most nagyon sok szálon futó történet, hogy tud a végén majd egy egészé összeállni. Igen, és ő is csak rakosgatja, de nem látja még, hogy az, hogy tud összeállni egy egészé. Nagyon jó Igen. volt ez az epizód, egyben megrendítő, de egyben boldog pillanatokat is tartalmazó. Én nagyon kíváncsi leszek, hogy a 8. az hogy fog lezárulni a finálé. Kíváncsi Majd leszek, beszélünk. és hogy utána milyen nyitott kérdések maradnak még. És most itt van Júlia, Péter feleség, aki meg fogja osztani velünk a gondolatait, most ő következik. Úgyhogy Júlia, kérlek, hogy mesélj a 7. részről, neked mit adott, és mi volt a fő üzenete ennek az epizódnak. Én nagyon vártam ezt a részt, már amikor így láttam az előzeteseket, egy nagyon, nagyon izgalmas rész lesz, és nekem igazából ami legerősebben megmaradt, az a Jézus és a Lázárnak a beszélgetése, és ugye ebben a részben, hogy mennyire megjelenik a Jézusnak az emberi mi volta, és egyébként még most is így libabőrös leszek, hogy szerintem ez annyira szép, és ott ugye a Lázárnak, nekem ebben a részben az volt a legszebb jelenet a beszélgetésük, hogy ott ugye elmondja, hogy én is félek, hogy én sem értem mindig a tanítványaimat, pedig ott van mellette ugye az, hogy ő tudja a sorsát, hogy azt gondolná az ember, hogy ő ezt az egész az életét, a folyamatot, a sorsát, hogy ezt úgy éli meg, hogy annyira tudatosan, hogy én mindent tudok, és mindenem felül tudok kerekedni, de hogy mégsem, hanem hogy neki is ezeket az emberi érzéseket meg kell élnie. És ez nekem nagyon, nagyon szép, és valahogy az egész személye, az ő üzenete, amit hordoz, hogy ettől válik hitelessé. Meg az is, hogy elsírta magát, nekem az is egy emberi oldalát mutatta meg. Igen, ez meg az, ami még ehhez kapcsolódik, igen, hogy amikor ott elsírja magát, és ez is szerintem egy nagyon erős jelenet, hogy nem csak az, hogy elsírja magát, és a színésznek a játéka is nekem nagyon, nagyon tetszett. Egyébként is nagyon jól játszanak a színészek, de hogy ott az nagyon szépen elkapott jelenet, meg alapvetően, tehát, hogy színészként hitelesen sírni, az nem egy könnyű feladat, de hogy nagyon szépen megoldotta. És ahogy így körbenéz a tanítványokon, és az egész hatásszínet, tehát, hogy igen, az is az egy nagyon, nagyon szép, és ezt sugározza, hogy ő is tulajdonképpen emberként létezett a tanítványai között, mindenki között. Igen, és ha már így említetted a Lázárral való beszélgetését, ott is megmutatkozott az a fajta emberi én, amikor ugyanazt mondja Lázár, mint
múltkor Mária neki az előző, illetve az 5. epizódban, hogy de ők csak emberek. És akkor Lázár itt mondja magára, hogy de én ember vagyok. És Jézus mondja, hogy én is. Szóval itt is egyfajta közelséget ad szerintem párbeszéd, hogy ő lekorlátozza magát, mint ember, olyanná, mint Igen. mi. Hogy ezt tök szépen mondtad, vagy tök tetszik ez a szó, hogy közelség. És hogy nekem emiatt a közelség miatt is tudom jó érzéssel befogadni a tanításait. Aki engem így legjobban megérintett, az egyrészt a Márta volt, de hát, hogy neki az a hite, ahogy Jézus felé fordult, és azt, hogy azzal a bizonyossággal mondta ki, hogy te vagy Krisztus, és annak ellenére, hogy nem jöttél el. Persze valamelyes számon kéri, de mégis ott van a szavai mögött, hogy mennyire hisz benne, annak ellenére is, hogy nem az elvárásai szerint cselekedett Jézus. És inkább azt mondom, hogy ott az ő karaktere és az a jelenet, hogy engem mennyire inspirál arra, hogy a hitem erősítésére. És Igen. egyébként Mária levele nagyon, nagyon megható, és kicsit arra, tehát ugye elkezdtem azon gondolkodni, hogy milyen lehetett az apostoloknak a Jézus halála után. És egyébként remélem, hogy lesz is olyan rész, vagy esetleg epizód, amiben majd így erről is lesz szó. Tehát az is nagyon izgalmas, hogy az elején ugye kezdődik, hogy a barlangba elmegy Máté, és akkor beszélgetnek, és ugye ott egyfajta homályban tartják ezt, hogy szinte csak a kis Jakabot említik, hogy vele mi történt, de hogy ott így följött bennem az érzés, hogy tökre várom azt, hogy így a többiekről is majd így tudjunk meg ilyen előrevetítéseket. Nagyon jó gondolatai voltak, meg vannak, és köszönöm szépen, hogy ezeket elmondtad. Köszönöm neked is, hogy itt voltál. Nem, én is köszönöm a lehetőséget. Hát ennyit lett volna a 7. részről, és remélem, hogy nektek is tetszett ez a videó, és nem sokára találkozunk a 8. résszel, a fináléval kapcsolatban is. Addig is legyen mindenkinek szép napja, és sziasztok!